Kedves testvérek, tényleg a végéhez érkezünk, a püspöki zárszó előtt még valakinek meg kell adnunk a szót. Aki 2005-től itt ebben a gyülekezet részben elkezdte a gyülekezetet építeni, Hulei Erikő, akkori beosztott lelkész, azóta már a kecskeméti gyülekezet lelkészeként, most visszajött hozzánk pár szóval. Köszöntöm. Erősvár a mi Istenünk, nagyon nagy szeretettel köszöntöm a kedves testvéreket. Én nagyon meg vagyok hatódva, és nagyon örülök, hálás vagyok Istennek azért, ami itt Imrén megvalósulhatott. És nagyon sok minden elhangzott, én egy dolgot szeretnék köszöntésképpen kiemelni, hogy ennek a kápolnának a felépülésében és a gyülekezet épülésében nagyon sokan részt vállaltak. Anyagiakban, kétkezi munkában és imádságban is. Van itt a gyülekezetben sok olyan testvér, olyanok is vannak már, akik már elköltöztek innen, és mennyországból figyelnek bennünket, és örülnek nekünk, akik nagyon sokat imádkoztak ezért a gyülekezetért. Akár a házi biblia körben, ami elindult évekkel ezelőtt, akár a különböző gyülekezeti alkalmakon, és olyan jó látni azt, hogy az Úristen tudja, hogy mikor, minek van itt az ideje, és az ő munkáját azt teljességre juttatja, elvégzi. Ez a mi reménységünk akkor, amikor szolgálunk, mindenki a maga helyén, a maga szolgálatában, és itt a Pesszent Imrei testvérek is a maguk helyén és maguk szolgálatában. Egy Zsoltár verssel szeretném köszönteni a testvéreket. Áldjad én lelkem az Urat, és ne feledd el, mennyi jót tett veled. Isten áldja meg mindnyájukat. Köszönjük ezeket a szép szavakat, és nagyon sokat emlékszünk rád. Nagyon sokat emlegetünk, úgyhogy te a szívünkben maradtál.